2015 húsvét vasárnapján a kocsiból kiszálláskor Lynn elesett. Magam elé tettem a karomat, hogy tompítsam a zuhanást. Az aszfalton landoltam. A röntgen kisebb töréseket mutatott ki a csuklójában, könyökében és az alkarjában. Az orvos felírt egy sínt, amit 6-8 hétig kellett hordania. Nehéz helyzetbe került. Mivel jobbkezes vagyok, a legegyszerűbb addig magától értetődő dolgokat sem tudtam soha többet megcsinálni. Pár héttel később egy este Lynn gödörbe lépett a kertjében, és ismét ráesett a sérült karjára. Éreztem, hogy most tényleg nagy a baj. Tudtam, hogy ezúttal komoly a törés. Felkeresett egy ortopéd orvost, hogy megvizsgáltassa magát. Ezt a csontját, az orsócsontot törte el. Amikor a karunkat mozgatjuk, ez a csontunk elfordul, és jelen esetben ez nagy fájdalommal járt. Ezúttal fémsín rögzítette a törött végtagot. A mindennapi teendőkben lánya segítségét kellett kérnie, mert egyedül nem boldogult az addig könnyen végzett dolgaival. Akkoriban 5 hónapos volt az unokám, és mint mindig, ugyanúgy nagyon sokat vigyáztam rá, de még felemelni sem tudtam, ami nagyon bántott. 3 hónappal az első baleset után felülvizsgálat következett, de a kilátások nem voltak túl rózsásak. Általában, ha spontán nem gyógyul a törés 3 hónapon belül, akkor nem várható további javulás. Ezért csak műtéttel és csontpótlással tudtuk volna a helyzetet orvosolni. Lynn azonban más véleményen volt. Hitte, hogy Isten meggyógyítja őt. Az elejétől kezdve imádkoztam azért, hogy Isten avatkozzon be. És el is hittem, hogy ő cselekedni fog. Közöltem az orvossal, hogy nem lesz szükség könyökműtétre, mert Jézus meg fog gyógyítani. Az orvos tanácsára azonban előjegyezték egy sebésszel történő konzultációra. Egy héttel az időpont előtt Lynn a 700-as klub műsorát nézte. Legyen hite Istenben! Ott ültem bekötözött kézzel, amikor hirtelen arra lettem figyelmes, hogy Gordon imádkozik. Van valaki, aki elesett, bedagadt és nagyon fáj a jobb könyöke. Isten most elveszi a fájdalmat, meggyógyítja és helyreállítja önt. Kezdj el mozgatni a karját, csináljon olyasmit, amit azelőtt nem tudott megtenni. Nem fog többé fájni. Biztos vagyok benne, hogy az egész környék hallotta, ahogy kiabálni kezdtem. Tudtam! Hangosan dicsértem Istent, levettem a sínt, és bum! Egészséges voltam. A sebésszel Lynn beszélt ugyan, de nem volt szükség további beavatkozásra. Ez a kép 1 hónappal az esés után készült. Ez a másik 3 hónappal azután. Látszik, hogy teljes a gyógyulás. Itt látszik a törés és a ficam. Ennek a csontnak középen kell lennie. A másikon látszik, hogy a csont visszakerült a helyére, és teljesen egészséges. Mindez 4 hónap alatt, műtét nélkül történt. Vagyis ebből az állapotból, ebbe az állapotba jutott a beteg. Jól látható a különbség. Lynn azóta gond nélkül megcsinál mindent, amit a sérülése előtt tudott. Újra képes unokájával is játszani. Újra fel tudom emelni, tudok vele játszani, fogocskázunk, és minden probléma nélkül minden játékot megcsinálunk. Teljes biztonságban lehet a karjaimban. A gyógyulásért Lynn Istennek adja a dicsőséget. Mindegy, hogy mivel kell szembenéznünk. Lehet szó pénzügyi, fizikális vagy lelki nehézségekről, mert Istennek van rá megoldása.